Én azt hiszem 2019 óta dolgozom segítőként. Én abban az évben kezdtem az egyetemet pszichológia szakon, és azt hiszem, hogy a második fél év elején találkoztunk először hát Flórával, meg ezzel az egész feladattal. Úgy éreztem, hogy így pszichológiát tanulok, és hogy ez egy ilyen nagyon jó tapasztalat, hogy így tényleg meg kell tanulnom egy másik embernek így a személyiségével és a saját személyiségemmel így együtt dolgozni. Igazából, amikor én elkezdtem így segíteni, így sorra jöttem rá, hogy igazából amit így csinálunk, az az, hogy az, amit én egyértelműnek veszek, arra így rájövök, hogy ez másoknak így egyáltalán nem az. Nagyon sokat segít abban, hogy így mások szerepébe bele tudjak helyezkedni, és így el tudjam azt képzelni, hogy ami nekem nagyon könnyen megy, az másoknak lehet, hogy nagyon nehéz. Vagy tényleg azt gondolom, hogy ez inkább egy szemléletmódot ad, ami szerintem sokkal hasznosabb, mint mondjuk egy konkrét munkatapasztalat. Ha mondani kell valamit, ami talán így jellemez egy olyan embert, aki jó lehet egy ilyen szerepre, az az, hogy minél nyitottabban áll a másik emberhez. Amikor így elkezdtem segíteni, akkor a gyógypedagógussal, szóval, hogy volt egy ilyen viszonylag rendszeres konzultáció, ahol így akkor még csak így ketten így meg tudtuk beszélni az ilyen felmerülő nehézségeket. Idővel így átalakult ilyen csoportos szupervízióvá, ahol így más hallgatókkal együtt beszélhetünk így a saját megéléseinkről, vagy nehézségeinkről, ami azt gondolom, hogy ilyen borzasztóan hasznos dolog. Így azok a tapasztalatok, amiket esetleg valaki már megélt, akkor azt tudom hasznosítani így a saját, így a munkám során. Mert így nagyon sokáig azt gondoltam, hogy az, hogy ő hogyan teljesít, vagy milyen eredményeket ér el, vagy mire képes, vagy mit tud megcsinálni, az azon múlik, hogy én mennyire vagyok jó segítő. Másrészt szerintem így a hallgatótársam is érzi a saját agenciáját, hogy én így segítek neki, de hogy igazából ő hoz döntést, és hogyha ő arra dönt, hogy ő nem szeretne erre a vizsgára most felkészülni, vagy most úgy gondolja, ezt inkább a következő fél évben szeretné megcsinálni, akkor az nem azért van, mert én nem segítek neki eleget, hanem mert ez az ő döntése is. Hát számomra azt hiszem a legnagyobb előny az a rugalmasság. Nagyon sok dolgot tanított ilyen munkatapasztalat értelemben is, tehát hogy egy másik emberrel hogy kell együtt dolgozni, hogy én ezt az emberi kapcsolatot szeretem, ami ebből fakad. Szerintem tényleg nincs vesztenivaló, illetve nem is hosszú távú elköteleződés ez az elején, tehát hogy úgymond ki is lehet ezt próbálni.